Alapvetően, hogyha valaki katonai felsőoktatásban gondolkozik, akkor sok lehetősége nincsen Magyarországon, ugyanis csak és kizárólag a Nemzeti Közszolgálati Egyetem az, aki rendelkezik katonai felsőoktatási portfólióval, így emiatt esett nekem is a választásom az NKR-re. A lövés specializáció azt gondolom, hogy a Magyar Honvédségben talán mondhatni, hogy a legkomplexebb specializáció. Hát bízom benne, hogy vagyok annyira komplex, hogy ennek ehhez a feladathoz felnőjek, úgyhogy inkább emiatt választottam ezt a specializációt. Karrierelnöki tisztséget azért szerettem volna mindenképpen betölteni, mert láttam korábbról pozitív és negatív példákat mind vezetés, mind szervezés tekintetében. Nagyon szeretek ilyen irányban művelődni, fontosnak tartom a vezetés és szervezés képzését is, és azt gondoltam, hogy ez egy remek lehetőség lenne arra, hogy kipróbáljam magam, hogy hogyan lehetne egy ilyen szervezetet felépíteni. Ugye sajnos volt egy olyan időszak, amikor a Közszolgálati Egyetemen a HK-n nem volt hők, így lényegében mondhatni a nulláról kellett ezt nekünk felépíteni 2019 őszén, és azt gondolom, hogy egy egész hatékony szervezetet sikerült azóta felépíteni. Nyilván ebben még, mint minden másban, van fejlődési potenciál. Alapvetően az ITDK dolgozatom az arról szól, hogy a közösségi médiát hogyan lehetne használni a tisztképzés népszerűbbé tételében, hogyan lehetne esetleg egy alternatívaként a jelenlegi tagozási rendszer mellé integrálni. Azt gondolom, hogy ezt megvizsgáltam honvédségi szinten, és megvizsgáltam hát így tisztképzés szempontjából is. Egy olyan kutatási eredményem lett végül így a dolgozatom végén, ami azt gondolom, hogy alátámasztotta azt a feltételezést, hogy ez egy valós és jó használható alternatíva lehetne. Nagyon szeretek olvasni, rengeteg könyvet olvasok, akár kommunikációval kapcsolatban, akár pszichológiával kapcsolatban, vezetésszervezéssel kapcsolatban. Ez mind olyan terület, ami nagyon-nagyon érdekel. Ezen felül nyilván szeretek sorozatot nézni, és kirándulni. 10 év múlva bízom benne, hogy túl leszek már több külföldi misszión, ezáltal sok tapasztalattal fogok rendelkezni. Csapatnál tudom magamat elképzelni 10 év múlva, és mindenképpen links gyalogsági harcjárművekkel, amik azt gondolom, hogy a Magyar Honvédség jövőképében egy elég fontos gerincet fognak tudni alkotni. Hát aki a HK-ra jelentkezik, azt gondolom, hogy mindenképpen kösse fel a nadrágját, mert nyilván ez egy jó képzés és nehéz képzés is. Tegye oda magát rendesen, tanuljon sokat, és azt gondolom, hogy ez egy képzési megfelelő alapot fog majd tudni nyújtani nekik arra, hogy később csapatnál még több szakmai képzésben, tanfolyamokon keresztül tudjanak részt venni.